Tudtad, hogy a Ripple, vagyis az XRP a globális átutalási hálózat egyik vezetője? Egyre több pénzintézet használja a gyors és olcsó tranzakciók miatt. Nem véletlen, hogy sokan a fizetések jövőjét látják a Ripple-ben. Az XRP pillanatok alatt eljuttatja a pénzt a világ bármelyik pontjára. És képzeld, az XRP már 1350-szeres növekedést is produkált a múltban. Ezért érdemes figyelni a trendeket és elemzéseket. Elemzéshez és kereskedéshez én az OKXET_KSUF használom, ahol részletes XRP grafikonok és fejlett eszközök segítenek a döntésekben. Az OKXEN_QSUF egyszerűen nyithatsz long vagy short pozíciókat is XRP-RE_QSUF, így akár esésre, akár emelkedésre számítasz, van lehetőséget profitálni. Regisztrálja az OKXRE_QSUF a leírásban található meghívó kóddal, és 20% kedvezményt kapsz a kereskedési díjakból. Ne hagyd ki ezt az extra lehetőséget!